Cégek a Csákó árnyaló származású Csákó. Már Zoltán valója és Márki Zoltán munkaidős versenyszámok, vadász versenyszámok, kétfázis versenyszámok specialistája. Ugye legeredményesebb lovai jelenleg Csákó Boy, ez a Csákó és Gabaldér. Ez korábban Rász Tamás lova volt, utána Rász Tamás a fiatal lovak világbajnokságon is nevében a származása Csákó Blue az apa, és Argentinos, Roberto Argentinos az apa. Majd ezt is egy nemzetközi sportművésztésnek, hogy Csákó Blue viszonylag fiatalon változtul, ha sok eredménye volt, hanem elkezdte lovakolni. Éveken keresztül döntős volt a fiatal lovakjában, és utána egy halatlanul jó nagydíjas ló volt, és utána sok ebből a kedvenc ménye volt, ön szerette ezt a lovat, de rengeteg tartát kapott, és abban rendkívül hasonlít képességű lovat, gyors reflexekkel, és jó verseny, jó sportmárkeretes, Magyarországon különösen sok Csákó Blue-ban. Jóságból ül magát, volt az útja is, nagyon nagyobb csak bizonytalanabb volt a beugrási kettesításban, picivel messzebb az ideálistól, és a dolgokból Csákó. Igen. Jön. Már van 6 hibátlanunk az összes